Mit is hallgatunk ma? Mai albumunk egyike a könnyű zene történetének legendás elveszett albumainak. Egy popkulturális mi lett volna, ha? Egy zenekar és a mögötte álló géniusz karrierjének kvázi csúcspontja, aminek be nem teljesülése évtizedeken keresztül izgatta a popsajtó és a rajongók fantáziáját. Egy ambiciózus fiatalember mesterműve, ami ha maga idejében jelenik meg, talán alapjaiban forgatta volna föl a popzenéről addig gondoltakat. Tegyük is fel gyorsan, ez itt a Popjektív. Sok szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Popjektív első adása. Rajongásunk mai tárgya pedig a Beach Boys 1967-es legendás Smile című elveszett nagylemeze. Oké, nagyon röviden. A Beach Boys a 60-as évek és ugyanblokk a pop történet egyik legnagyobb hatású zenekara, Amerika talán legmeggyőzőbb válasza a Beatlesre. Az alapkoncepció szemléltetéséhez íme néhány kulcsszó: nyár, napfény, lányok, szörfözés, autók, szerelem. A zenekar korai életművének szerves részét képező motívumai ezek már, ami a dalok 1962 és 64 közötti hangulatát és szövegvilágát illeti. Kétségtelen, hogy a korai éveket még elsősorban az egyedi hangzás, semmint az úttörő hangszerelési és formai újítások határozzák meg. Itt kerül igazán előtérbe a zenekar kulcsfigurája és kreatív géniusza, Brian Wilson, aki a zenekar hangzását a kezdetektől meghatározta. Ellentmondásos megítélésű, diktatórikus apja révén az átlagosnál érzékenyebb, visszahúzódóbb jellem, de ugyanannyira ambíciózus is. Kezdetben roppant szorgalmas és megbízható iparos, aki futószalagon szállítja a slágereket. Kizárólag a zenének élő, örök gyerekalkat, ennek minden előnyével és hátrányával. Bizarr módon egy 1964 karácsonyán Los Angelesből Houstonba tartó repülőjáraton elszenvedett pánikroham indítja el ezt az egymásból építkező folyamatot, ami egy-két éven belül ünnepelt stúdiómágussá és minden idők egyik legfontosabb dalszerzőjévé avanzsálja Brian Wilsont. Ugyanakkor ahhoz, hogy megértsük a Smile jelentőségét, mind az életműben, mind pedig a kor könnyű zenei környezetében, fontos, hogy sorra vegyük az odáig vezető útállomásait. A turnézástól visszavonuló Brian Wilson teljes mértékben a dalszerzésnek, valamint a stúdió adta hangszerelési és technológiai lehetőségek kiaknázásának szentelte idejét. A zenekar 1965-ben kapcsolt magasabb sebességbe, amikor is három albumot is kiadtak ugyanabban az évben. A változás itt még nem egetrengető, de mindenképpen megfigyelhető. Megjelennek az érettebb, komolyabb hangvételű dalok, komplexebb, olykor kifejezetten szokatlan hangszerelési megoldások. Persze nem kellett félteni a zenekart, az ilyen és ehhez hasonló hibridek továbbra is a toplistákon tartották a Beach Boys-t. Kísérletezés ide vagy oda. Az egy félórás stúdióban rögzített kvázi házi buli, akusztikus jópofáskodás, amin saját és mások dalait adják elő. Vihar előtti csend a következő nagy dobás előtt, amire is 1966 májusáig kellett várni. Ez volt a Pet Sounds. Nem könnyű ellenállni a csábításnak, de ezúttal el kell, hogy tekintsünk az album további részletezésétől, hiszen az egy különálló fejezetet érdemelne. Egyelőre maradjunk annyiban, hogy az elmúlt 50 év egyik legfontosabb és legjobb lemezéről beszélünk. Több tucat stúdiózenész, addig sosem látott hangszerarzenál, komplex dalformák, instrumentális dalok, fenséges harmóniák és ami a legfontosabb, zseniális dalok. A popzene érettségi bizonyítványa egy 23 éves sráctól. A Pet Sounds-ot létrehozó munkamódszer ágyazott meg egy még ennél is ambiciózusabb és összetettebb projekt számára. Jöjjön tehát a közvetlen előzmény. Még a Pet Sounds ülések alatt született egy dal, ami ugyan végül nem került rá az albumra, alig néhány hónappal később az év egyik legemblematikusabb dobása vált belőle. Ez volt a Good Vibrations.
Brian Wilson zsebszimfóniája új fejezetet nyitott a 3 perces popdalok világában. Itt már nem csak a klasszikus és modern, egzotikus hangszerek kombinációja hökkenti meg a hallgatót, hanem a tény, hogy akárcsak szimfóniák esetében itt is több rétegű szekvenciákra bontható a dal. Az anyag elkészült a kisebb-nagyobb megszakításokkal ugyan, de majd fél évet, 4 stúdiót és körülbelül $70,000 emésztett fel. Ez mai árfolyamon nagyjából $500,000, vagyis körülbelül 130 millió forintot jelent. Torony magasan a kor legdrágább és legbonyolultabb rögzített hangfelvétele. A Pet Sounds kereskedelmi sikertelensége után azonban minden korábbi kiadás busásan megtérült, hiszen a 66. októberében kislemezen kiadott Good Vibrations az óceán mindkét partján hetekig vezette a slágerlistákat. A szaksajtó nem győzte egekbe magasztalni a zenekart, különösen Brian úttörő, hihetetlenül egyedi, mégis közérthető dalszerzői és produceri formanyelvét, aki ekkorra már persze nyakig benne volt a Pet Sounds folytatásának munkálataiban. A zenekar lemezkiadója a Capitol Records 1967. januárjára tűzte ki a kezdetben Dumb Angel munka címen futó, később Smile-ra keresztelt album megjelenését. Nem babra ment a játék. A Good Vibrations kislemez világra szóló sikerét a lehető leggyorsabban szerette volna kimaxolni a kiadó, nem is rejtették véka alá az elvárásokat. Smile is the name of the new Beach Boys album, which will be released in January 1967, and with the happy album cover, the really happy sounds inside, and a happy in-store display piece, you can't miss. We're sure to sell 1 million units in January. A felvételek 1966. augusztusa és decembere között megfeszített tempóban folytak. Míg a Pet Sounds alatt Wilson legfontosabb társszerzője a dalszövegeket jegyző Tony Asher volt, addig a Smile radikálisan eltérő impresszionista szövegvilágáért és néhány kulcsfontosságú zenei ötleteiért egy fiatal Los Angeles-i dalszerző szövegíró Van Dyke Parks felállt. A szövegvilág tekintetében legalább ennyire szembetűnő, ahogyan a Pet Sounds mindenkihez szóló, a fiatal felnőtti identitáskeresés, párkapcsolatokba vetett hit és ellenmondásosság, valamint a tovatűn gyermekkor iránti nosztalgia helyét finoman átveszik az elvont, humorban és szójátékokban bővelkedő többértelmű sorok. És akkor jöjjön maga a lényeg. Beszéltünk korábban a Good Vibrations szekvenciákra bontott, úgynevezett moduláris rögzítési technikájáról. Nos, a Smile egy az egyben ezt a munkamódszert alkalmazza, hiszen nem csak a dalok, de maga az album is egyetlen összefüggő dalfolyam. Rövidebb, hosszabb daltöredékek együttese, amik Amerika kulturális hagyományait és történelmi mérföldköveit narrálják végig egy pszichedelikus utazás keretein belül. Megjelennek az indián és hawaii őslakosok, a kontinensre érkező első telepesek, de fontos szerepet kap a romantizált vadnyugat vagy az első vasútvonalak építése is. Ahogy maga a cím is sugallja, a humor központi szerepet tölt be nem csak a szövegek, de a zenei aláfestés terén is. A Pet Sounds keserédes, olykor fájdalmasan szép, lírai textúráit felváltják a dalról dalra váltakozó hangulatok, életképek, ritmusváltások, amiket minden korábbinál komplexebb vokálharmóniák, szokatlan hangszerek és hangeffektek keltenek életre. Ami azt illeti, felsorolni sem könnyű, van itt minden, mint a búcsúban. Népes baromfiudvar. Zakatoló lokomotív. Ritmusra elrákcsált zöldségek. Dolgos barkácsműhely. A Vuk című rajzfilm dallamainak zavarba ejtő megidézése. A zajrok, mint stílus megszületése. Meg ilyenek.
Ám még mielőtt tévesen azt gondolnánk, hogy az egész album egy pszichedelikus agymenés drága dokumentációja, tegyük tisztába a dolgot. Az olykor érezhetően befejezetlen, de még így is bitangerős dalokon túl a könnyű zene addig ismert határainak tudatos összekutyulásának és kiterjesztésének lehetünk fültanúi, mindezt a kor leginnovatívabb stúdiótechnikai eszközeivel megspékelve, ami innentől kezdve ambiciózus zenekarok tucatjainak mutatott irányt, egyértelműsítve, hogy a stúdióban bármi, de tényleg bármi lehetséges. A zenekar bizonyos tagjai finoman szólva sem voltak elragadtatva az addig jól bevált formula sutba dobásától. Igen, Mike Love, rád nézek. A feszített munkatempó, az irreálisan magas elvárások, valamint a zenekar és Van Dyke Parks közti kreatív ellentétek nem segítették a projekt mihamarabbi elkészültét. Brian elhatalmasodó drogfogyasztási szokásai és a részben ennek következményeként eluralkodó súlyos mentálhigiéniai problémái teljesen maguk alá gyűrték nem csak a Smile projektet, de magát Brian Wilsont is, aki ezt követően már sosem tudta teljes mértékben kibontakoztatni a projektben rejlő elképesztő lehetőséget. Az album el nem készülte óriási törést okozott a hiperérzékeny zenekarvezető életében, aki innentől kezdve már nem csak a turnézás, de a zenekarvezetői státusz elől is fokozatosan eltávolodott. A zenekar mögött megbújó, de szorgosan alkotó művész figuráját egy saját világában remeteként élő, mentálisan terhelt, elveszett tehetség váltotta föl. Az el nem készült Smile helyettesítésére pedig egy septében összetákolt, házilag rögzített album került kiadásra, mely a beszédes Smiley Smile címet viselte. Az eredeti Smile dalok közül jó néhányat felhasználó, ám azokat brutálisan lecsupaszító, alulhangszerelt dalok egy hallhatóan dekoncentrált zenekar benyomását keltik, ami az eredeti elképzelés utólagos ismeretében minimum egy összecsapott fércműjelzőt érdemel. Semmiképpen sem hallgathatatlan, sőt helyenként kifejezetten izgalmas, ám sokkal inkább egy hatalmas ambíciókkal megkezdett, de szomorúan végződött történet mementója. Sokáig kellett rá várni, de végül ez is bekövetkezett. Az 1967 és 71 között megjelent sorlemezek kereskedelmileg bukásnak, kreatív szempontból viszont egytől egyig kulcsstátuszt élvező albumoknak számítanak. Minden ekkor megjelent album tartalmazott legalább egy a Smile projekt alatt elkezdett, többé-kevésbé befejezett dalt, igaz az eredetitől javarészt eltérő változatban. A mű teljes befejezésére 2004-ig kellett várni, amikor Wilson és Van Dyke Parks majd 40 évvel később megírta és kiegészítette a még hiányzó részeket, Brian Wilson szóló lemezeként megjelentetve a Smile-t. Az album elképesztő siker volt, mind a közönség, mind a kritika imádta, ami egy 4 évtizeden keresztül ívelő rémálom mosolygós befejezését jelentette Wilson számára. Az eredeti 67-es stúdiófelvételek teljes anyagát 2011-ben adták ki The Smile Sessions címen. Arra a kérdésre, hogy milyen fogadtatásban részesült volna az album, ha 1967-ben megjelenik, ma már nem könnyű válaszolni. Elképzelhető, hogy a korát évekkel megelőző új hangzás túl nagy falat lett volna a kor közönségének. Ugyanakkor sokkal valószínűbbnek tűnik az a forgatókönyv, amiben a zenekar művészi lehetőségeinek abszolút csúcsára ér, amiben nem kevés szelet foghattak volna ki a Beatles és a közelgő borsőrmester vitorlájából. Egyet azonban ma már biztosan tudunk. A Smile sokkal közelebb állt a befejezéshez, mint azt korábban bárki gondolta volna. Hallgassatok bele kedvenc streaming szolgáltatótoknál, ha pedig tetszik, irány bármelyik online zeneáruház vagy a legközelebbi lemezbolt. Ez volt a Popjektív, én Bánfi Dávid vagyok. Viszlát legközelebb!